Akik a sötétebb szürke színt kedvelik és fémérzékenyek, azok a titánból készült gyűrűket helyezik előtérbe, a platina és a palládium már világosabb színű. Az idei trendnek még nagy felfedezetje a titán, a színezett titán. A titánnak van egy olyan tulajdonsága, hogy színezhető. A titán oxid az különböző színekben pompázhat. Ez a kéknek különböző árnyalatai, sárga, zöld, bronz. Fazon tekintve minden variáció lehetséges. Ez a szögletes, a kerek, a teljesen amorf forma. Divat a kerámiával díszített gyűrű is, például csíkban elhelyezve. A kővel díszítettek közül a gyémántkövesek a tartósabbak. A gyémánt az egy olyan alapanyag, és van egy olyan jó tulajdonsága, hogy annyira kemény, hogy azt elég nehéz megsérteni, és emiatt örökéletűnek mondható. A legsűrűbben előforduló az egy darab kő, középre elhelyezve, vagy ha több kő, akkor lehet sréjen, V-alakban, hullámvonalban, egyenesen végig a gyűrű síkjában. Közkedvelt a fémek egymás melletti kombinálása. Például a fehér arany a sárga arany mellett nem annyira látszik, inkább vagy palládium és sárga arany, vagy platina és sárga arany, esetenként a titán és sárga arany. Odita titán karikagyűrű gyémántal díszítve, vagy a vörös és a fehér arany kombináció, valamint a palládiumból készült gyűrű is. A kerek formavilágúak mellett a szögletesek is kedveltek, érdemes mindkettőt felpróbálni és a kényelmesebb mellett dönteni. Egyre többen igénylik azt a lehetőséget, hogy ők 3D-s terv alapján tudják elképzelni a gyűrűiket. Olyan formákat is el lehet készíteni 3D-s tervezéssel és printeléssel, amit sok esetben kézi munkával nagyon-nagyon hosszú idő alatt lehet csak elkészíteni. Egyre népszerűbbek a színes gyémántkővel díszített karikagyűrűk is, főként a konyakgyémánt és a kék a kedvelt. Mivel a karikagyűrű az összetartozás jelképe és egy életre szól, érdemes időtálló anyagból készültet választani.